Köszöntöm Önöket, ez a Pannon Televízió híradója, Kókai Mónika vagyok. Július 5-e van Emese és Sarolta névnapja. 168 éve halt meg Csontváry Kosztka Tivadar festőművész, 156 éve pedig Londonban megalapították az üdv hadsereget. Műsorunk elején érkeztenek a nap kiemelt hírei, először csak röviden. Kétnapos szerbiai látogatásra érkezett Kövér László, a magyar parlament elnöke. Nyugat-nílusi vírussal fertőzött szúnyogokat fedeztek fel Szerbiában. A betegség az esetek 80%-ában tünetmentes. Szerbnyelvi felkészítő tanfolyamot szervezett a középiskolásoknak a Magyar Nemzeti Tanács. Három nap múlva kezdődik az Exit Fesztivál Péterváradon. Kétnapos szerbiai látogatásra érkezett a magyar parlament elnöke. Kövér László és Ivica Dačić aláírták a partnerségről szóló keretegyezményt, majd közös sajtótájékoztatót tartottak. A magyar országgyűlés, valamint a szerb parlament elnöke ezúttal is leszögezték, hogy történelmi csúcson van a két ország közötti együttműködés és barátság. Szerbia és Magyarország pedig mindenben támogatja egymást. A magyar országgyűlés elnökét Belgrádban Ivica Dačić, a szerb parlament elnöke és a parlament küldöttsége várta. A szívélyes fogadtatást követően a két ország delegációja tárgyalóasztalhoz ült. Miután ellátták kézjegyükkel a stratégiai partnerségről szóló keretegyezményt, Dačić és Kövér közös sajtótájékoztatón beszéltek a két ország kapcsolatáról. Ivica Dačić fontosnak tartotta megjegyezni, hogy Kövér László szerbiai látogatása még egy bizonyítéka a szerb-magyar kapcsolatok történelmi csúcsának. A szerb parlament elnöke megköszönte Magyarországnak azt az erőteljes támogatást, amit Szerbia EU integrációja terén nyújt. Azt is hozzátette, hogy a szerbiai-magyar nemzeti közösség erős hidat képez a két ország közötti együttműködés elmélyítésében. Naše sveukupno partnerstvo se dobro razvija i na ekonomskom planu i na infrastrukturnom planu, ima puno zajedničkih projekata. Mislim da je dobar isto tako izgrađeno međusobno poverenje. Kad je reč o položaju mađarske nacionalne manjine u Srbiji, dovoljno govori i to da je potpredsjednica parlamenta upravo iz Saveza vojvođanskih Mađara, Elvira Kovač, koja veoma često vodi parlament i ima pravo da to radi na mađarskom jeziku. Magyarország továbbra is erőteljesen sikra száll azért, hogy Szerbia mielőbb az Európai Unió teljes jogú tagja legyen. Ez Magyarország stratégiai és nemzeti érdeke is. Kövér László szerint a két ország közötti együttműködés soha nem volt ilyen magas szinten. Fontos infrastrukturális és gazdasági beruházások erősítik Szerbia és Magyarország kapcsolatát. A két ország közötti gazdasági együttműködés értéke a koronavírus világjárvány ellenére is nőtt. A most aláírt parlament közi együttműködési megállapodás azt a törekvést tükrözi, hogy felzárkózzunk a kormányközi együttműködés magasabb színvonalára, mondta Kövér László. Hiszen ősszel reményeink szerint Budapesten sor kerül a 6. kormányközi csúcs találkozóra, amin a kormányaink vezetői alá fognak írni egy stratégiai együttműködési megállapodást a két ország között. Szintén ősszel, szeptemberben rendezik meg a 10. nyugat-balkáni házelnöki találkozót, amit a V4-ekkel közösen bonyolítanak le Budapesten. Kövér is kitért a szerb és a magyar nép közötti barátságra. Figyelemre méltó az az előrehajtás, amit a történelmi megbékélés terén és a nemzeti közösségeink megbecsülése terén az elmúlt évtizedben elértünk. Kövér László bejelentette, hogy a tervek szerint Alekszandar Vučić, szerb államfő, szeptemberben Budapesten részt vesz majd egy demográfiai konferencián. Gazdasági téren Magyarország Szerbia harmadik legfontosabb partnere áll Anna Brnabić közleményében, aki ma Kövér Lászlóval egyeztetett. A szerb kormányfő megköszönte Magyarország erőteljes és folyamatos támogatását az európai integráció folyamatában. Anna Brnabić szerint jó a két ország együttműködése az infrastrukturális projektek terén is, külön kiemelve a Belgrád-Budapest vasút rekonstrukcióját és a Szeged-Szabadka-Baja vasútvonal korszerűsítését.
A magyar országgyűlés elnöke szerint a két ország közötti baráti kapcsolatok jelentős mértékben hozzájárultak a Szerbiában élő magyar és a magyarországi szerb közösség érdekérvényesítéséhez. Kövér László elmondta, Magyarország Szerbia legfontosabb gazdasági partnere a Balkánon. A Vajdasági Magyar Szövetség köztársasági parlamenti képviselőivel is találkozott Kövér László ma Belgrádban. A Magyar Országgyűlés elnökét az egyeztetésen a VMS 9 tagú frakciójának törekvéseiről, céljairól és eredményeiről is tájékoztatták, mondta dr. Pásztor Bálint, a Vajdasági Magyar Szövetség köztársasági parlamenti frakcióvezetője a Pannon RTV stábjának adott nyilatkozatában. Azt gondolom, hogy volt miről beszámolni, hiszen az elmúlt hónapok folyamán annak ellenére, hogy a Vajdasági Magyar Szövetség a kormánykoalíció része, voltak feladatok, küzdelmek, csaták, amelyeket sikerült itt a parlamentben megnyerni. Többek között a kultúráról szóló törvény módosításának a folyamatában sikerült megőriznünk a nemzeti tanácsoknak a hatásköreit. Fontos témákban szólaltunk meg, mint amilyen az alkotmány módosítása, a koszovói kérdéskör, és házelnök úr nagy érdeklődéssel hallgatta a beszámolónkat. A Kárpát-medencei Magyar Képviselők Fórumáról sokakat közülünk ismer, és sokunkkal évek óta együttműködik, illetve nekünk van szerencsénk házelnök úrral együttműködni, de a képviselőcsoport tagjainak a többségének most volt először alkalma házelnök úrral találkozni, úgyhogy egy jó hangulatú, de munkajellegű találkozón vagyunk túl. A Magyar Országgyűlés elnökének szerbiai látogatása holnap is folytatódik. Kövér László reggel Alekszandar Vučić szerb államfővel folytat megbeszélést, majd Újvidéken meglátogatja az Európa Kollégiumot, ahol fogadja őt Pásztor István, a tartományi képviselőház és a VMS elnöke. Kövér a holnapi nap folyamán megtekinti az épülő Topolyai Vénusz rekreációs központot és a TSC labdarúgó akadémiát. Kétnapos szerbiai látogatását Kövér László holnap Szabadkán zárja, ahol délután megtekinti Bíró Károly egész alakos szobrát, ellátogat a magyar tannyelvű tanítóképző karra, valamint a Magyar Médiaházba, ahol exkluzív interjút ad a Pannon televíziónak. A magyar házelnökkel készült beszélgetést kedden a 20 órai híradót követően láthatják. Továbbra is számítani kell kisebb-nagyobb torlódásra a szerbiai határátkelőkön. A Szerbiai Automotoros Szövetség szerint a legforgalmasabb utak átjárhatósága jó, ám a nagyszámú külföldi átutazó miatt időnként hosszabb lehet a várakozási idő a határátkelőkön, illetve a fizetőkapuknál. Az építési idény miatt a járművezetők számos útszakaszon számíthatnak megváltozott forgalmi rendre. 10 dinárral emelkedett a cigaretta dobozonkénti áramától Szerbiában. Az idei második drágulás is a jövedéki adónaptárral való összehangolásnak tudható be, amely a következő években is kihat majd a szerbiai cigaretta árakra. Egyes cigarettagyártók legolcsóbb termékért 280-tól 560 dinárt kell fizetni csomagonként. A dohánygyártók évente kétszer alkalmazkodnak az áremelkedéshez, amelyet a 2017-ben elfogadott jövedéki adónaptár ír elő. A jövedéki adó az uniós normáknak való megfelelés érdekében növekszik. Az államnak 2025-ig a jelenlegi 70 helyett 90 eurót kell keresnie 1000 szál eladott cigaretta után, vagyis így minden eladott doboz után 1,8 euró jutna a költségvetésbe. Az adónaptár előírásával összhangban a cigaretta jövedéki adója másfél dinárral emelkedik minden 6 hónapban. Repülőgép motorok javítását végző gyár építését kezdik meg Újpazován. A vállalat az újonnan alakult ipari zónába kezdi meg az építkezést, amely csak 25 kilométerre fekszik a Nikola Tesla reptértől. Egy német cég leányvállalatáról van szó.
Alekszandar Vučić elmondta, hogy a gyár megépítése kulcsfontosságú és döntő lépés a szerb repülési ipar fejlesztésében. Mint mondta, a gyár változásokat fog jelenteni nem csak Újpazovának, hanem Belgrádnak, Szerémségnek és egész Szerbiának is. A szerb elnök közölte, 15%-os gazdasági növekedésre számíthatunk a második negyedévben. Ja myslím, da će malo koja zemlja u Evropi moći da se meri sa Srbijom, ali to uspevamo pre svega zahvaljujući velikim ulaganjima, velikom visokom nivou stranih direktnih investicija i još jedan put hvala našim nemačkim prijateljima. Danas imamo zaposlenih tačno 70.789 građana Srbije u nemačkim kompanijama na teritoriji Republike Srbije. Verujemo da taj broj može rapidno da raste u budućnosti. Ma tartották a német fővárosban a berlini folyamat újabb csúcs találkozóját a nyugat-balkáni országok számára. A képviselők ezúttal a járványhelyzet miatt csak online értekezhettek egymással. A személyi igazolvánnyal történő szabad mozgásról, valamint a szakmai és tudományos oklevelek elismerésének lehetőségéről is szó volt. A találkozót követően Angela Merkel német kancellár elmondta, a régió országainak szempontjából továbbra is fontos a közös együttműködés. Az EU érdeke pedig a csatlakozási folyamat ösztönzése, tette hozzá. Merkel szerint a régió országai jelenleg a saját európai útjukon dolgoznak. A koronavírus járvány megfékezése kapcsán elmondta, Németország 3 millió oltóanyagot ad a nyugat-balkáni országoknak. A berlini folyamatot Németország 2014-ben indította útjára, azzal a céllal, hogy a régió országai számára felgyorsíthassák az együttműködést. Nyugat-nílusi vírussal fertőzött szúnyogokat fedeztek fel Belgrádban. A Városi Köztisztasági Közvállalat ökológiai és környezeti állapotának javításával foglalkozó laboratóriuma a belgrádi szúnyogok elemzése során észlelte a nyugat-nílusi vírust. Arra kérik a polgárokat, hogy viselkedjenek felelősségteljesen, feltétlenül használjanak szúnyogriasztókat és hálókat, valamint kerüljék a szabadban való tartózkodást a rovarok legintenzívebb tevékenysége során, 19 órától éjfélig, amikor egyébként a szúnyogirtást is végzik a fővárosban. Várható volt a nyugat-nílusi vírus megjelenése, amely egyébként már 10 éve jelen van Szerbiában, mondta el a Pannon RTV megkeresésére dr. Bohucki Nebojsa. A Szabadkai Közegészségügyi Intézet járványügyi szakorvosa hozzátette, a betegség az esetek 80%-ában tünetmentes. Nincsenek semmi tünetek, és elmúlik ez a betegség néhány nap múlva. De 20%-nál bírnak lenni valamilyen tünetek, mint fejfájás, bőrkiütések, láz és hasonló. Tehát ez egy virális betegség, nem is szoktunk fordulni orvoshoz, ha valaki érzi fejfájás vagy lázos, hanem ekkor is ez a betegség fog elmúlni néhány nap múlva. Tehát kell mondani, hogy etiológiai vagy specifikus kezelés nincsen. Azért fontos ez a betegség, mert bírnak lenni szövődmények, és legsúlyosabb forma akkor, ha valakinek van meningitis, tehát agyhártyagyulladás, esetleg agyvelőgyulladás. Ez már komoly klinikai szempontból betegség, persze ez a személy már fog fordulni orvoshoz, infektológiai osztályra, és itt lesz a kórházi kezelés. 100 felett van a napi koronavírusos esetek száma Szerbiában. Az elmúlt 24 órában 7881 tesztet végeztek el a szakemberek. Ebből lett 110 pozitív. Meghalt egy beteg, így a járvány szerbiai megjelenése óta 7059-en hunytak el a kór szövődményeiben. Kórházban 281-en vannak, közülük 11 páciens szorul lélegeztetőgépre. Őszre új fertőzés hullám érkezhet, ha ilyen ütemben halad a vakcináció Szerbiában, mondta dr. Predrag Kohn, járványügyi szakember, a szerbiai válságstáb tagja. Szerinte nem kizárt, hogy ekkor visszatérnek a szigorúbb járványügyi intézkedések is. Kohn hozzátette, a mostani helyzetre való tekintettel egyes korcsoportok számára bevezetni a kötelező oltakozást. Mint mondta, a mostani fertőzöttek többsége fiatal, hiszen ők sokat érintkeznek másokkal, így könnyebb
könnyebben fertőződnek és fertőznek. A járványügyi szakember hangsúlyozta, nem értünk még el a kollektív immunitás szintjére, ezért felszólítja azokat, akik még nem oltották be magukat, hogy azt tegyék meg. Tatjana Jovanovics szerb virológus pedig arra hívta fel a figyelmet, hogy dupla ennyi beoltottra van szükség, hogy elérjük a járvány végét. Treba i mlađe osobe da znaju koliko žele da nastave sa normalnim životom, ako žele da idu na koncerte, ako žele da idu na utakmice, ako žele da idu na letovanje, moraju da budu vakcinisani ili na neki način zaštićeni, odnosno ako su preležali koronavirusnu infekciju. Da se ja pitam, ja bi uvela obaveznu vakcinaciju za ovu populaciju, jer mislim da je to jedini način u ovoj borbi protiv koronavirusa. Kao član bioetičkog društva Srbije moram da kažem da svako ima slobodu izbora, da se odluči za to da li hoće da bude vakcinisan ili neće da bude vakcinisan, ali nema pravo da ugrožava zdravlje drugih. Magyarországon 65 új esetben diagnosztizálták a koronavírus fertőzést a hétvégén. Négyen haltak meg a betegség szövődményei miatt, ezzel az országban elhunytak száma közel 30 ezer fő. Kórházban jelenleg 82 szemét kezelnek, közülük 18-an vannak lélegeztetőgépen. Magyarországon a beoltottak száma több mint 5,5 millió, közülük 5 millió 60 ezeren már a második oltást is megkapták. 200 ezer adag koronavírus elleni védőoltást ajándékozott Magyarország Bosznia-Hercegovinának, és Budapest azt reméli, hogy a boszniai oltási kampány felgyorsítása hozzájárul az ország gazdasági újraindításához is, közölte Szijjártó Péter magyar külgazdasági és külügyminiszter Szarajevóban, ahol átadta a magyar kormány ajándékát. A tárcavezető rámutatott, az utóbbi másfél év nagyon nehéz volt, az egész világ a járványkezeléssel volt elfoglalva, ám két dologban mindenki egyetértett. Egyrészt az első számú feladat az emberek életének és egészségének a megőrzése, másrészt pedig ennek leghatékonyabb eszköze a védőoltás. Rámutatott, minél sikeresebb a védekezés a Nyugat-Balkánon, annál nagyobb biztonságban van Magyarország is. A 200 ezer adag Sinopharm védőoltás, amelyet Magyarország ajándékozott Bosznia-Hercegovinának, eddig a legnagyobb vakcina adomány, amelyet Szarajevó kapott. Nézzük, milyen témák lesznek még a híradó folytatásában. Visszatér a kánikula. A hét közepére csaknem 40 fokos hőség várható. Nem jutott ki az olimpiára a szerb férfi kosárlabda válogatott. Szerb nyelvi felkészítő tanfolyamot tart a harmadikos középiskolások számára a Magyar Nemzeti Tanács, amelyre 112 diák jelentkezett Vajdaság egész területéről. A háromhetes képzés első két hetében 7 vajdasági városban tartanak tarttermi órákat, a harmadik héten pedig az Újvidéki Európa Kollégiumban indul egy intenzív nyelvi képzés. Somogyi Ákos még nem döntött el, hogy itthon folytatná egyetemi tanulmányait, de úgy véli, a nyelvismeret mindig hasznos tudás. Azért jelentkeztem erre a programra, mert szeretnék tanulni szerbül, és szeretném jobban megérteni a környezetemet. A nyelvi felzárkóztatón olyan diákok is részt vehettek, akik az előző években már jártak, de tovább szeretnék fejleszteni szerb tudásukat. Tavaly értesültem róla a harmadikos koromban, és hát azért jelentkeztem, hogy segítsen a szerb tanulásban, és tavaly is voltam, és idén is eljöttem, mert sokat segített. A képzés célja elsősorban a diákok kommunikációs készségének fejlesztése, annak érdekében, hogy a fiatalok magabiztosan szólaljanak meg az ország nyelvén. Az első két héten keresztül napi 4 órás tantermi képzésen vesznek részt a diákok. Ezután a résztvevők beköltöznek az Újvidéki Európa Kollégiumba, ahol egy héten át napi 8 órában zajlik az oktatás. Ott már nem csak tanteremben zajlik a képzés, a tanfolyam, hanem több helyszínre ki fognak menni, mindaz érdekében, hogy minél többet kommunikáljanak, beszéljenek ezek a diákok, akár egymás között, illetve a tanárokkal együtt. A tanfolyamot a Magyar Nemzeti Tanács 2012 óta minden évben megszervezi. Az ösztöndíj program részeként azok a magyar középiskolások számára, akik itthon szeretnék folytatni egyetemi tanulmányaikat.
Fiatal vajdasági gazdák kezdő vállalkozásait támogatja a tartományi titkárság. A mezőgazdaság minden területéről pályázhattak a 40 évnél fiatalabb gazdák. A szerződéseket ma írták alá Újvidéken. 171 fiatal gazda kapott támogatást összesen 200 millió dinár értékben. Kókai Mónika gyümölcstermesztéssel foglalkozik. A pályázaton nyert összegből mogyoró palántákat és mogyoró gyűjtőgépet fog vásárolni. Hát mi ezt egy körülbelül 2 hektáron fogjuk elültetni, ezeket a mogyoró palántákat, és az a célunk először is, hogy a mogyorókat ilyen vákum csomagolásba tegyük, hosszú távon pedig egy 10 éven belül mogyoró olajat szeretnénk majd hasznosítani. Tóth Ádám 1.200.000 dináros támogatásban részesült, amit sertéstenyésztő vállalkozásának fejlesztésére fog fordítani. Fiasztató berendezés, boxok, malacitetők és a többi, ami ehhez tartozik. Pintér Ákos először pályázott tartományi támogatásra. Az elmúlt időszakban nem működött túl jól a gazdasága, így most valami újba szeretne belevágni. Sertéstenyésztéssel foglalkozok, de szeretnék váltani egy kicsit, és ilyen hasas üszőborjukat próbálok majd rajta vásárolni. Sok olyan fiatal gazda van, aki ezzel a támogatással tudja csak elkezdeni a vállalkozását, mondta Útott Róbert, tartomány mezőgazdasági titkárhelyettes. 90%-ban tudjuk őket támogatni, minimum 500.000 és maximum 1.500.000 dinár közötti összegben. Ennek köszönhetően ők tenyészállatokat, többéves ültetvényeket, felszereléseket tudnak vásárolni. A méhészetet tudtuk ezen keresztül előmozdítani, öntözés, gyümölcsészetet. A tartományi mezőgazdasági titkárság jövőre mindenképp növelni szeretné a jelenlegi 200 milliós keretösszeget, hogy minél több fiatal gazdát tudjanak támogatni. Három nap múlva kezdődik az Exit Fesztivál Péterváradon. Újvidéken már szinte minden szálláshelyet lefoglaltak az eseményre érkező vidéki és külföldi látogatók. Július 8-a és 11-e között a város forgalmában is lényeges változások állnak be. Gépjárművel tilos lesz behajtani Pétervárad több utcájába, a fesztivál környékén pedig 30 kilométeres korlátozás lép életbe. Több ideiglenes taxiállomást is létrehoznak a könnyebb és gyorsabb közlekedés érdekében, valamint a Pétervárad irányába közlekedő buszok pályája is módosul. Az Exit a régió legnagyobb fesztiválja, melyet a járvány ellenére is megtartanak. A belépéshez igazolást kell felmutatni a vakcinázottságról, vagy a betegségen való átesettségről. Aki nem rendelkezik ilyennel, az Újvidéki Vásár területén ingyenesen teszteltetheti magát. Hagyományápoló napközis tábor kezdődött Horgoson. A művelődési ház udvarában péntekig tartó eseményen a résztvevők megismerkedhetnek az agyagozás, a szövés és a kovácsmesterség helytörténetével is. A táborban 23 gyerekkel foglalkoznak, ügyességi játékokat is tartanak számukra. A tábor első napján az agyagozással ismerkedhettek meg a gyerekek. Tányért és vázát készíthettek. Az esemény fő célja, hogy megismertesse az itt lévőkkel a hagyományokat és a régi mesterségeket. Eldeformálódik. Azért jöttem el, mert sokat játszunk. Mi tetszik benne legjobban? Az, hogy barátokat lehet benne szerezni. Egy vázát készítettem, kaptam kötényt, és így fogtam az anyagot, és az pedig pörgött, és így kellett csinálni. A mesterségek megismerésére rövid idő áll rendelkezésre. Ez az oktatók számára is kihívás, de igyekeznek minél több információt átadni. Leginkább arra, hogy türelmesek legyenek, mert ehhez a szakmához rengeteg türelem kell, és ebbe a mai szaladó világba ez nem nagyon tanulódik meg a gyerekeknél. A másik dolog az, hogy érezzék az agyagot, mert ez egy nagyon érzékeny anyag, és
ez az agyagozás nagyon sokszor fejleszti ezeket az apró kézmozdulatokat, ahhoz, hogy valami szépet meg tudjanak alkotni ebből az agyagrögből. A tábort először szervezték meg, amelyet a tartományi kormány támogatott. Gondolok itt olyan tevékenységekre, mint a fazekasság, mint a kovácsolás, a szövés, a fonás, melyet ugye nagyanyáink is már nagyanyáink is foglalkoztak ugye ezzel. Próbáljuk a gyermekeknek ezeket egy-egy napban besűrítve, de viszont átadni és értékessé tenni. Mivel a táborra túljelentkezés volt, ezért a szervezők úgy döntöttek, hogy pár héten belül újból megszervezik. Na, majd mindjárt leveszem. Közösségi napot tartottak Magyar Kanizsán. Gazdag programkínálattal kedveskedtek a kilátogatóknak, és a helyiek egy kérdőívet is kitölthettek arról, hogyan képzelik el a főteret. A vasárnap délután megtartott eseményen a legkisebbeknek különféle gyermekfoglalkozásokat szerveztek, és felléptek a község táncegyesületei is. A helyiek emellett kitölthettek egy kérdőívet is arról, milyennek szeretnék látni a település főterét. Mindenki más elemekben gondolkodott. Szerintem kellene kicsit több növény, a padokat és a járdát felújítani. Egy kubikus szobrot kellene felállítani az én véleményem szerint, azért, mert egész Vajdaság szerte kubikusoknak, vályokvetőknek, falverőknek egyáltalán nincs egy szobruk, és tudott dolog, hogy több mint 200 évig körülbelül ez a hivatás tartott fönt több tízezer családot. Magyar Kanizsán tervezik a település központjában lévő főtér megújítását. Az önkormányzatnak lehetősége nyílt arra, hogy elkészítse az erre vonatkozó tervdokumentációt. A folyamatban bevonták a lakosokat is. Igazából nagy kérdőjel az, hogy mi az, ami a legfontosabb a közösségépítés szempontjából. Szökőkutat szeretnének, kiülős helyet szeretnének, egy parkot szeretnének. Itt nem tudtunk döntésre jutni, vagy a szakmai csapat nem tudott megegyezni abban, hogy melyik az a terület, ami fontosabb a lakosság számára ahhoz, hogy a városnak a főtere egy élhető közeg legyen. A terület újratervezése turisztikai szempontból is fontos. Egy-egy ilyen újragondolás javában meg fogja határozni lehet, hogy 20-30 évre is, vagy akár több évtizedre is magának a városnak az arculatát. Az elmúlt időszakban nagyon sokat dolgoztunk azon, hogy a város arculata egy picikét megváltozzon. Úgy gondolom, hogy itt ez a főtér az, ami talán ismét meg tudja adni a városnak azt az arculatot, vagy azt a kezdő motívumot, amit a későbbiek folyamán akkor majd tudunk hirdetni. Az eseményen kiállították a gondold újra, hogyan képzeled el a főteret rajzpályázatra érkezett 115 gyermekrajzot is. Ismét kánikulai napokra számíthatunk, a hét közepére csaknem 40 fokos hőség várható. Kedden a ragyogó napsütés csak néhány gomoly felhő zavarja meg. Eső sehol sem lesz, erőteljes melegedés kezdődik, délután már 28-34 fok valószínű. Gyenge marad a légmozgás, szerdán és csütörtökön rekkenő hőségre, igazi strandidőre számíthatunk. A sok napsütés csak kevés felhő zavarja, csapadék nem alakul ki. A déli szél helyenként megerősödik, melyel még melegebb, szinte forró levegő érkezik térségünkbe. Délutánonként már 39 Celsius fok ígérkezik. Pénteken és szombaton erőteljesebb lesz a gomoly felhőképződés, és több helyen fordul elő zápor, zivatar. Az északi szél főleg szombaton erősödhet meg, 32 fokra enyhül a nagy hőség. Három szettben simán győzött Novák Djokovic a wimbledoni tenisztorna 8. döntőjében. A szerb világ első a chilei Garin ellen nyert 6-2, 6-4, 6-2-re. Djokovic ellenfele a legjobb 8 között a magyar Fucsovics Márton lesz. A világranglista 48. helyen álló Fucsovics a 7. helyen rangsorolt, és a tornán 5. kiemeltként szereplő orosz Andrej Rubljov ellen parádés játékkal 5 szettben jutott a legjobb 8 közé.
Nem jutott ki az olimpiára a szerb férfi kosárlabda válogatott. A csapat kikapott Olaszország válogatottjától a Belgrádban zajló olimpiai kvalifikációs torna döntőjében, így az olaszok utazhatnak majd Tokióba. A szerbek gyengén játszottak a harmadik negyedben, már több mint 20 pont volt a hátrányuk. Az utolsó negyedben kissé összeszedték magukat Igor Kokoskov kiválasztottjai, de már csak felzárkózni tudtak. Olaszország legjobb kosárlabdázói 102-95-re múlták felül Szerbia válogatottját. Eddig tartott a híradó, lássuk, melyek voltak a mai nap kiemelt témái. Kétnapos szerbiai látogatásra érkezett Kövér László, a magyar parlament elnöke. Nyugat-nílusi vírussal fertőzött szúnyogokat fedeztek fel Szerbiában. A betegség az esetek 80%-ában tünetmentes. Szerbnyelvi felkészítő tanfolyamot szervezett a középiskolásoknak a Magyar Nemzeti Tanács. 3 nap múlva kezdődik az Exit Fesztivál Péterváradon. Köszönjük, hogy velünk tartottak. Ha még több hírt olvasnának, keressék fel honlapunkat, a pannonrtv.com-ot. Ha tehetik, tartsanak velünk a továbbiakban is. Vigyázzanak magukra. Na viszontlátásra!